Sziasztok! Na, jöttem. Jaj, harmadjára próbálom ezt a videót fölvenni, majd csak sikerül. Na, hoztam nektek glutationt, és ennek egy energetizáló változatát, ami azt jelenti, hogy te vizsgára, vagy valamire szellemileg otthon fel akarsz készülni, vagy már agyilag gatya vagy, akkor ezt nagyon tudom ajánlani. Na viszont, amiről szerettem volna nektek mesélni, hogy az egyik nap pont lapozgattam az oldalak közt, és találtam egy olyan cikket, hogy ez annyira érdekes amúgy, hogy a nyálkahártyán keresztül, hogy felszívódik a vitamin. Jaj, ne nézzétek, kipattogtam. Na, hál' Istennek, remélem 2 nap, aztán eltűnik az arcomról ez a gyönyörűség. Voltak a piros napos ünnepeim, és képzeljétek el, hogy elkezdtem csesztetni egy olyan pattanást, ami még ki se bújt, hanem meg akartam tőle szabadulni, mert csak feszített. Azt helyett, hogy értitek, spréztem volna, vagy kentem volna, és van minden. Nem mindegy, de hát bemutatkozok, hát nem. Na, és annyira furcsa volt, tudjátok, a cápákból az egyik csávó mutatta be, hogy végre addig megpróbálta felfejleszteni a terméket, vagy mi, annyira nem hallgattam végig, csak a lényeg, hogy a nyálkahártyán keresztül, hogy felszívódjon. Na most van egy kupakocska, és a kupakról azt kell tudni, hogy ő a mérceadag, persze lehet ezt naponta többször is, de az a lényeg, hogy neked felszívódik a nyálkahártyába, és te utána kiköpheted. Ezt nem kell lenyelni. Ugyanis majd kezd az az időszak eljönni, amikor ezek a dolgok most már nem kapszulába, meg mit tudom, mert nagyon sok ember például a kapszulát le se bírja nyelni. Vannak olyanok, akik semmit nem tudnak a szájukba bevenni. Talán. És van olyan is, amikor a nyálkahártyán felszívódik. Na most a nyálkahártya azért jó, mert az egyből felszívódik, és oda megy, ahol neked szüksége van a szervezetednek. Ez mekkora egy találmány, és a glutation, igaz, hogy iskolákban nem tanítják, pedig jó volna, mert nagyon nagy szerepe van a szervezetedbe. Hogy is van, valami 25 éves kort, ahogy eléred, persze ez étkezéstől, mindentől függ, mert erre is olvastam egy nagyon szép szöveget, és lehet, hogy azt megkérdezem, és átmásolom ide ebbe az oldalba, ugyanis lehet olyanokat találni emberek közt is, akik egészségesen élnek, de nem boldogok. Vannak, akik minőségtelen ételt tesznek, és boldogok. De vannak olyanok is, akik próbálnak odafigyelni, azok közt is van boldogtalan. Szóval értitek, nem kell erre azonnal súlyt, vagy akkora súlyt fektetni, hogy csak nekem sincs állandóan zöldség az asztalon, lehet, hogy engem kikergetnének a konyhámból. Persze én is ott ügyeskedek a konyhába, ahol tudok a gyermekeimnek, én is ott tudok megfelelni nekik, ahol lehet. Persze, én is el szoktam kurvulni, és bizony én is szoktam nekik édességet adni, ugyanúgy, mint más szülő. Sőt, amikor nagyon szakad a cérna, vagy valami jót csinálnak, egyik-másik véglet, na, én szoktam adni nekik. A másik az, hogy nem muszáj pont arra célozni, hogy ez csak azt teheti meg, az csak az ihatja, aki nagyon egészségesen étkezik. Nem. 25 éves kor után elkezd a szervezetedbe csökkenni a glutation szint.
az azt is jelenti például, hogy mint az anyatejbe benne van. És igazából pont a napokban, hogy nem erétettem a legkisebbet, és ugye tudni kell, hogy ő még 70%-ig anyatejes, és mindjárt itt van 1,5 éves, és nem nagyon hajlandó, pár falatot teszik, utána a világ végére eldobja a kaját. Nem tudom, remélem nem fog ez 18 éves koráig lenni, na mindegy, ezt mondtam a 4-nél is, és hál' Istennek ott is azt hiszem 2 éves koráig nyomta, de ott is vége lett. Aztán mi volt még? Jaj, na, szóval a glutationt azt pótolni kell, az vitaminnal, fehérjével, ilyenekkel megy be a szervezetedbe, ezt lehet pótolni, persze. De mondom, ez nem csak egészséges, mert valaki egészségesen étkezik, még sincsen, mert lehet, hogy nem tudja a szervezete felszívni azokat a vitaminokat, amik azonnal kellenének a szervezetedbe. Na most az, hogy nyálkahártyán keresztül szívódik fel, ez azt jelenti, hogy neked a szádba kell tartani, ottan löpitykölni, ezt mindjárt be fogom mutatni, ez egy 1 perces malőver, addig el lehetünk, mit tudom én, mit csacsoghatunk, nagyon keveset fogok én most a számba venni, ez direkt azért, hogy ottan aztán nagyon keveset úgy se fogja 1 perc alatt, hanem nagyon hamar fél fogja azt szívni, mert például, hogy én a kupakot például én félig önteném, na akkor ottan lehet, hogy löpitykölhetném fél percig vagy 1 percig a számba, hogy igenis, hogy felvegye ezt. A nyálkahártya, ugye a nyelv alatt, az, aki szedett már gyógyszert, vagy nem tudom, amikor sprézni kell valakit, a nyelv alatt, ott nagyon gyorsan föl tud szívódni a vitamin. Nagyon extra gyorsan. A nyálkahártya amúgy is fölveszi nagyon gyorsan, amit még tudni kell, hogy ez a Hydrastart, amit múltkor nagyon kiröhögtem, ez annyira tetszik, ez a Hydrastart, mint ugye a bosszúállókban, vagy akármelyikben, amikor a hidra benne van. Na, aki tudja, az tudja, hogy miről van szó. Nekem olyan vicces. Na, mindegy, de milyen egészséges. És azt kell róla tudni, hogy vannak a molekuláid, és ezek a molekulák, amik neked vannak, ezek lehetnek egy ekkorka, és ami jön a te szádba, ez a majd ha eszembe jut, mert most elment vadászni. Jön ez a molekula, és ilyen nagyon-nagyon picike, 100 osztva 100-zal, vagy mennyivel, és ez azonnal föl tud szívódni. Nem az van, hogy jaj, nincs kedvem fölszívódni, mert nincs elég hely, meg mit tudom én, mi nem akkora, hanem ez azonnal be tudja szippantani magába. Na, fogjuk. Kupakot le. Tényleg csak egy kicsikét rakok bele. Lássátok, ez egy ilyen színtelen cuki, olyan enyhén sárgás, isteni finom borock illata van, de tényleg egészségetekre. Mindegy, tényleg nagyon keveset raktam, meg nem sokára tornázni fogok, úgyhogy majd előtte még önteni akarok, aztán felszívódásképpen, mert torna előtt is rengeteg energiát. Jaj, úgyhogy ajánlom figyelmetekbe, hogy a csoportot ne csak ezt hallgassátok, lehet, hogy ilyen testi betegségek, meg mit tudom én, miket fogok itt egy kicsikét megosztani. Erről van is nekem egy könyvem, és abban is gyönyörű szépen le vannak írva, hogy például, hogy ez annyira csodálatos, mert tegnap voltunk fogorvosnál, és én csak azért mentem el, hogy a fogkövöket leszedessem. És ugye nekem, úristen, tavaly voltam fogászaton, meg képzeljétek el, volt
A szülés után, igen, tavaly nyáron voltam fogásztaton, és már majdnem, hogy sírva mentem a fogorvoshoz, mert minden menszesz előtt nekem úgy fájt a fogam, hogy én majd megzavarodtam. Na most az itteni fogorvos elküldött engem szájsebészetre. Na, majd csak ki tudom nyögni. És az a lényeg, hogy képzeljétek el, hogy elküldött, és nekem van egy bölcsességfogam, amilyen így áll. És azt mondta a fogdoki itt nálunk, hogy hát azt a bölcsességfogat ki kell szedetni. De mondom, nem az fáj, hanem a mellette lévő. Na hát ez szájsebészet. Na hát én majd meggagyultam. Mégre adtak 3 hónap múlvára egy műtéti beavatkozásra időpontot. Gondolhatjátok. Én, aki szoptatok, plusz még várjak 3, ez kizárt dolog. Na, visszamentem a dokihoz, időpont nélkül. Mondom neki, nem baj, nézze meg, vagy szedje ki, nem érdekel valamit. Ja, de időpontot kértem előtte, bocsánat, nem voltam olyan bunkó, hogy berontottam, hanem nekem nézze meg, szedje ki, bármit csináljon vele. Na hát én most senkire nem tudtam a gyerekeket hagyni, úgyhogy vittem mind az 5 gyereket, az 5 gyerek az végignézte, hogy az anyjuknak kiszedték a fogát, de én olyan pánikban voltam, hogy de ha ez fájni fog, és be fogok tolni. Jó Istenem, mondom. Úgyhogy nekem nem elég. Ja, és akkor a szájsebészeten megemlítette a fogdoki néni, hogy a fogkövet szedessem le a fogaimról. Hát én mondom, egy helyen láttam fogkövet, az is itt alul volt, meg belül. Szóval kívül-belül volt egy kevés fogkő. De mondom, semmi több, de még fölül sem. Erre most a doki itt végignézte, és ő mondta, hogy hát csak, szóval ott, ahol én is megerősítettem, hogy ott volt a fogkő, és képzeljétek el, hogy ugye a szájsebészetem meg azt mondták, hogy van egy olyan fogam is emelről, amit ki kellene szedni. És tudjátok, amikor nem vagy biztos valakinek a izéjébe, és gondolkozol, hogy de miért szedetnél ki egy olyan fogat, mert rábeszélnek arra, mert én nekem csak egyet kellett kipaterolni onnan, ami a terhesség után elkezdett nekem azonnal mozogni, fájni, meg minden, de mondom, én ezt fél évig ottan izéltem, hogy kibírom, erős vagyok, nem megyek fogorvoshoz, mert én ki nem állhatom őket. És bizony addig húzódott, míg elmentem szájsebészetre, és soha ne hagyjátok úgy magatokat, hogy ők se biztosak benne. Mert engem is csak megvizsgáltak, körülállt vagy 6-7 orvos, és csak annyit mondtak nekem, hogy van hátul akkor a 2, amit ki kell szedni, meg van egy emelről, ami lehet, hogy nem sokára megzazul, és ki kell szedetni. Hát de mondom, hazajöttem, és de mondom, emelről semmi baj a fogamnak. Itt nem fáj, de akkor miért szedessem ki? De most szedessem, ne szedessem. És nem tudtam eldönteni, migre az embernek is mondom, te figyelj már, én meggajdulok, úgy fáj. Hát jó, hát akkor csinálj valamit. Csinálok, mozgatom, de nem jön ki. Mondom, egy gyökér, az biztos, hogy tartja, a többi, a másik oldala, vagy nem tudom ilyenkor mi van, de az nagyon fáj. És ahogy elmentem, kiszedte a fogdoki, én nekem azóta semmi bajom. És amit ki akartak emelről szedetni, alulról, annak sincs semmi baja. És akkor is azt mondták, hogy tiszta fogköves a fogam. Na most erre elmentem, és nincs fogkő, csak ott alul lent. Úgyhogy kész, ki vagyok ezektől. Úgyhogy nem gondolom azt, és sőt, én mindenkit arra biztatok, hogy azért jól gondoljátok meg, mert itt is én már egyet elég volt kiszedni. Azt is úgy, hogy biztos, hogy de mondom azt is úgy, hogy volt időpontom be a kórházba, és beszóltam, hogy én nem megyek, mert gyereket is vinnem kellene, de vigyek magammal kísérőt egész napra, mert hogy egyedül nem engednek haza. Na, ez volt a másik. Úgyhogy én kész voltam, mint a matek lecke. Úgyhogy biztatlak benneteket, hogy igenis, hogy hallgassatok magatokra,
és fogok hozni. Ja, és akkor innen jött ez az egész fogas téma, mert közben eszembe jutott, hogy honnan, az anyámból jött. Szóval, hogy hozni fogok ilyen dolgokat, hogy mikre érdemes odafigyelni, mik lehetnek a háttérben, min kellene, higgyétek el, nekem is nagyon sok ilyen tirki, tarka kis bajocskám van, amin nekem is változtatnom kell, dolgozni magamon. Nem mondom, hogy folyamatosan megy, mert 5 gyerek mellett. Jaj, néha necces, főleg néha, amikor az ember úgy benne volna dolgába, vagy mit tudom, és jönnek. De biztos, hogy ti is tudjátok, hogy milyen az, amikor visszatartanak a lendületből, nehogy már itten elérjél valamit, vagy mit tudom én, valakinek. Volt olyan, amikor beszélgettem, de csak azért, mert egy anyuka hívott, hogy gáz van, és segíteni kellene, és ne gondoljatok nagyra, mert SMK-s is vagyok, és akkor, hogy abba azonnal segítsek. Mi van? Na, úgyhogy, de néha abba se hagynak, hogy beszélgessek, hanem ott állnak, és hallgatóznak, mint a kis sirkék, hogy mi van? Mit mondod? Hova kell menni? Mit kell csinálni? Na, úgyhogy kívánok nektek nyugodalmas, szép éjszakát, csoda szép hétvégét, mert még holnap péntek, és utána jön a hétvége, és remélem sütni fog a napocska. Nagyon szeretem az esőt, de amikor már túl sokáig esik, ja, Istenem, ma is úgy örültem annak a napsugárnak, te. Ma is volt, de tegnap még jobb volt, mert akkor még szélcsend is volt, amíg szelet is kaptunk hozzá. Na, kicsit átfújtak. Legyen szép estétek, jó hétvégét, sziasztok!